Na sziasztok srácok, ez itt a Game Channel, és nem találom a felvételt, amit előbb felvettem a Pack Opening második részéről, de nem maradtatok le semmiről, igazából nyitottam egy buffont, annyi volt az egyetlen értelmes nyitás. Megnyitottam háromszor egymás után Quagliarellát, végre ki tudtam mondani normálisan nevét, meg a Free Special Packről maradtatok le, de abból is egy ilyen Abrahamot nyitottam, egy ilyen angol csatárt informat, de nagyon fos. Tehát az lényeg, hogy most eladom a duplikéteket. Ha betölt. 207 000-et. Tehát ezt eladjuk. Nagyon jó. És akkor most ez úgy mi? Jó, hogy jó. Tehát akkor folytassuk a nyitásokat. All Star Gold Pack. Nem értem, hogy... Na jó! Úgy láttam, hogy jó, hogy... 'Ennyit az elveszett felvételről. Még jobb nyitás is, mint a Buffon. Jó, szeretem a Buffon, csak 91-es a De Bruyne. Egyébként De Bruyne-t is szeretem. Gold Elite Pack-ek. Szerintem amúgy pont lesz annyi zsetonunk, hogy az összes... Tehát, hogy az összes ilyen... Tehát, hogy az összes packet ki tudjuk nyitni, na. Duplikétokat eladjuk. Nem lesz elég coin. Még kéne 60 000 coin. Jó srácok, akkor szerintem én addig draftozok egy-kettőt. Sajnálom, hogy ilyen sötét a facecam, de most így tudtam beállítani, de majd a következő videóra megnézem. Hát akkor vágok egyet, és igazából csinálok 2 draftot, és akkor onnan folytatjuk. Na, itt vagyok, 75 000 coinnal. Hát egy draft alatt meg lett a 75 000 coin. Szóval igazából le is zárnám a videót. Igazából nem volt ez egy ilyen ultra nagy pack opening. Ez kurza. Azt hittem valami jobb. Mondjuk ott volt egy Ozil. Bocsakölgéssel, csak nem tudom, valami hurutos valami van. De majd orvosoljuk. Na mindegy, 40 000 coin. Hát nem mondom, hogy hú, de... Nézzétek ezt is, még egyszer köszönöm a majdnem 100 megtekintés. Nem tudom, lehet, hogy már van 100 megtekintés az és unboxingnak. Én nagyon örülök neki, nem gondoltam volna, hogy ekkora nagy sikere lesz. De köszönöm szépen a megtekintéseket. Hát igazából megint remélem, hogy sikerekben gazdag lesz a 2019-es év. Ez volt a Pack Opening második része, én a Game Channel voltam. Sziasztok!